Ebben a videóban megpróbálunk 5000 forintból annyi pénzt keresni Tipmix-el, hogy öcsémnek tudjak venni egy PS-t. De mielőtt belevárnánk a videóba, minden egyes új feliratkozó után, ami ebből a videóból jön, 100 forintot be fogok tenni a Tipmix fiókomba, és azt is kockára fogom tenni. Sőt, ennek a pénznek a jelentős részét arra fogom feltenni, amit a top komment ír. Szóval várom a viccesebb és a komolyabb kommenteket, hogy Argentína rendes játékidőben megnyeri a mérkőzést, és nyertes lett az a fogadásom, hogy Egyiptom rendes játékidőben megnyeri a mérkőzést. Na most, ha valaki ezt tudja, hogy hogyan lehetséges az, hogy Egyiptomra is fogadtam, meg Argentínára is fogadtam, és mind a kettő nyert, pedig nyilván az első mérkőzés, amire fogadni fogunk, az nem más, mint a Paraguay-Franciaország. Na most én a németeknek drukkoltam ezen a világbajnokságon, mint minden foci eseményen, és mivel Paraguay kiejtette a német válogatottat, és soha többé nem láthatom Manuel Neuert védeni, ezért biztosan a franciákra fogok fogadni, már csak azért elven is. Na de nézzük, hogy az első mérkőzésen hogyan sikerült fogadnom. Tudni kell rólam, hogy azért a fociban nem vagyok túl járatos, sose csináltam a focit komolyabban, és sose követtem a foci mérkőzéseket komolyabban, csak a nagy nemzetközi eseményeket, meg a Bayern München meccseket néha. Na akkor nézzük is, hogy az első mérkőzésre pontosan milyen fogadásokat kötöttem. Megtettem azt, hogy a leszám 2,5-nél több lesz a mérkőzésem. Megtettem azt is, hogy Franciaország többször lesen, illetve azt is megjátszottam, hogy a kapura tartó kísérletek száma több mint 25,5 lesz. Sőt, Ousmane Dembélét is megjátszottam, hogy gólt fog lőni 2,2-es oddsal. Ezen kívül megjátszottam, hogy több mint 8,5 lesz a kaput eltaláló kísérletek száma. Ezekkel a fogadásokkal megyünk neki a francia mérkőzésnek. Na nézzük meg, hogy mit játszanak a franciák. Léci franciák, legyetek olyanok, mint mindig. Sok támadás, sok gól. Kérlek, Dembélé, találj be. Na nézzük a mérkőzést. Oké, a videót utólag veszem fel, szóval a mérkőzés eredményét én már tudom, és azt is tudom, hogy rohadt sokat buktam rögtön az első mérkőzésen, ami matematikailag várható, hiszen minden egyes szerencsejáték úgy van kitalálva, hogy az emberek veszítsenek rajta. Minél többet játszol, annál nagyobb eséllyel fogsz veszíteni. Mindegy, hogy mennyire jól ismered a focit, mindegy, hogy mekkora zseni vagy, matematikailag úgy van összeállítva, és ezt egy matematikustól halljátok, tehát, hogy matematikailag úgy van összeállítva, hogy a várható értéke a fogadásoknak mindig mínuszos legyen. Egy legjobb példa erre, hogy páratlan vagy páraszámú gól születik a mérkőzésen, ugye ez 50-50, tehát akkor lenne fair, hogyha vagy kétszerezed a pénzedet, vagy pedig elveszted a teljeset. Ennek a várható értéke 0 lenne. Viszont az odds csak 1,9. Tehát azt jelenti, hogy a várható értéke mínuszos lesz. Ezt nagyon lebutítva úgy kell elképzelni, hogyha végtelenszer megjátsza valaki azt, hogy páros vagy páratlan lesz, akkor garantáltan bukni fog. És valaki minél többször játsza meg, azaz minél közelebb lesz a végtelenséghez, annál nagyobb eséllyel fog bukni. Tehát a legjobb stratégia, ha minél kevesebbszer játszol, azaz 0-szor, de minél kevesebbszer játszol, annál többet fogsz nyerni, mert nem buk semmit. Tehát úgy van kitalálva az összeszerencsejáték, hogy összességében az emberek bukjanak rajta, hisz különben csődbe menne a Tipmix. Tehát kérlek, ne játszatok szerencsejátékkal semmilyen esetben, mert egyszerűen nem éri meg. Mert veszíteni fogtok vele. Sőt, még függők is lehettek, de a pszichológiahoz nem értek. Én ahhoz értek, hogy matematikailag garantáltan hosszú távon veszíteni fogtok vele. Még akkor is, hogyha rövid távon meg 10-szerezitek esetleg a pénzeteket vele, hosszú távon, ha nem hagyjátok abba, 100%-ig veszteséges lesz. Jó, a hosszú táv akkor 100%, hogyha a végtelenség játszatok vele, de nyilván nem fogtok a végtelenség játszani vele. Szóval van valamekkora esély, hogy pluszba legyetek vele, de alapvetően nagyon kicsi az esélye, ne játszatok szerencsejátékkal. Viszont a szögletszám az egyetlen dolog, ami jött, arra 1300 forintot tettem fel, 1,5-ös oddsal, ez azt jelenti, hogy majdnem 2000 forintot kerestünk. Viszont így reménykedhettem, hogy a következő mérkőzés a Brazília, a Norvégia talán egy kicsit nagyobb szerencsével zárul, és itt is megtettem a fogadásaimat. Arra fogadtam, hogy Norvégia meg fogja nyerni a mérkőzést 4,5-ös oddsal. Arra fogadtam, hogy több, mint 7,5 lesz. Szöglet. Mind a kettő bejött, szóval let's go, és így visszamentem a nyereményembe közel 0-ra. Ezután érkezett az Mexikó-Anglia mérkőzés. Itt megjátszottam, hogy Anglia rendes játékidőben meg fogja nyerni, erre 2,6-os odds volt, 1300 forintot raktam fel rá, illetve megjátszottam azt is, hogy a szabálytalanságok száma több lesz, mint 21,5, tehát legalább 22, illetve hogy lesz legalább 8,5 szöglet, erre raktam a legtöbb pénzt egyébként, illetve megjátszottam azt is, hogy
hát ez a csávó, akinek most nem fogom kimondani a nevét, mert a focihoz ennyire nem értek, gólt fog lőni, meg ez a másik csávó, akinek szintén nem fogom kimondani a nevét, ő is gólt fog lőni, illetve Harry Kane, akinek ki tudom mondani a nevét, szintén gólt fog lőni. Illetve, tehát ezeket a fogadásokat kötöttem erre a mérkőzésre, és itt az összes fogadásom teli találatos lett, kivéve egyetlen egyet, amelyik a szabálytalanságok számát jelentette, mert hát nem voltak eléggé agresszív egyik csapat sem, viszont itt nagyon-nagyon pluszosak lettünk ezen a ponton, és megkétszereztük a pénzünket, tehát 10 000 forint körül jártunk, ami eszméletlen jól hangzik, hiszen ha mondjuk 10 milliót raktam volna be, akkor most 20 millióm lenne, ami tök jó, de mondjuk 5 000 forintot raktam be, és így lett 10 000 forintom, ami amúgy oké, de ha mondjuk annyi ideig, amíg a tipmixet megraktam, meg néztem a mérkőzéseket, dolgoztam volna, akkor több pénzt kerestem volna, de ez már mellékes. A következő mérkőzés, amire fogadtunk, az a Portugál-Spanyolország volt. Itt megjátszottam azt, hogy melyik csapat lesz többször lesem, Spanyolország. Megjátszottam azt, hogy lesz-e 11-es, azt mondtam, hogy igen. Megjátszottam azt is, hogy lesz legalább 10 darab szöglet a mérkőzésem, ezt egyébként a legnagyobb összeggel, ma 1550 forinttal. Továbbá megjátszottam azt is, hogy Portugália rendes játékidőben tovább jut, ez csak egy kis pénzzel. És ezen a mérkőzésen, ami jött, az szinte, hát körülbelül nullán voltunk a mérkőzés után. Ez azt jelenti, hogy a felefogadásom, meg csináltam egy hoppá, itt rájöttem, hogy lehet kötést csinálni a Tipmix applikációban, és egy olyan kötést csináltam, hogy nem lesz 4 gól a mérkőzésen, több mint 8,5 szöglet lesz, és melyik csapat végez el több szögletet, arra azt mondtam, hogy Spanyolország, és erre felraktam kemény 400 forintot, és ami a legjobb, hogy ez a mixem például bejött, azonban a melyik csapat lesz többször lesen, az megint nem jött be, a les sose jön be nekem. Lesz-e 11-es, Ronaldo nem lőtt 11-est, szóval köszi szépen. És az, hogy melyik a szögletszám lesz-e 10 szöglet, ezt megmertem játszani, és lett több mint 10 szöglet, szóval ez bejött, ennek nagyon örültem. Az, hogy Portugália tovább jut, hát az nem jött be. És ennyi. Tehát itt ezen a mérkőzésen a fogadások fele bejött, a fogadások fele nem, és ez azt jelentette, hogy körülbelül ugyanott voltam, mint a mérkőzés előtt, szóval hiába izgultam végig a 90 percet, kb. 400 forintot kerestem, de mindegy, nem csüggettem, mert még így is jól álltunk. A következő mérkőzés volt az USA-Belgium. Itt valamiért szinte biztos voltam benne, hogy az USA általában azok az országok, akik rendező országok, nagyon jól fognak szerepelni, meg hát úgy mondják, hogy feléjük lejt a bíró. Tehát, hogy abban reménykedtem, hogy USA meg tudja nyerni, és én meg is játszottam, hogy az USA nyerni fog 1300 forinttal, hogy melyik csapat végez el több szögletet, itt is megjátszottam az USA-t, melyik csapat lesz többször lesen, erre megjátszottam Belgiumot, megjátszottam azt, hogy lesz legalább 9 szöglet a mérkőzésen, illetve csináltam egy kötést, ami igaziból tök mindegy, mert elbuktam, és ennyit játszottam meg az USA-Belgium mérkőzésre. Nézzük, hogy hogyan is zajlott az USA-Belgium meccs. Na, mint ahogy látjuk, ez a mérkőzés volt az, aminek nem kellett volna megtörténnie a fogadásaim szerint. Az összes fogadásomat egy kivétellel, hogy melyik csapat lesz többször lesem, erre 400 forintot raktam. Sajnos. Elbuktam. Ez egy brutálisan mínuszos mérkőzés volt nekem, és itt visszamentem körülbelül 5000 forintra, szóval oda kerültem vissza, ahonnan indultam, hogy talán ilyen 6000 forint körül voltam, de lényegében az eddig összegyűjtött kis pénzeskémet sikerült visszamennem az induló pontra, és bevallom őszintén, nem esett jól a lelkemnek arra kelni hajnalban, hogy USA olyan szinten kikapott, ahogy nem kellett volna. Na mindegy, ezt sajnáltam, de nem izgultam, hiszen még így is pluszban voltunk összességében, ezért mentem is a következő mérkőzésre fogadni. Jött az Argentin-Egyiptom mérkőzés, ez egy hatalmas meccs volt, végig izgultam az egész mérkőzést, de szerintem ezt mindenki tudja és mindenki fújja, hogy brutál kemény mérkőzés volt. Megjátszottam, hogy Argentína rendes játékidőben tovább jut. Megjátszottam, melyik csapat lesz többször lesem, és erre Egyiptomra fogadtam, lesz a 11-es, megjátszottam, hogy lesz. Kapura tartó gólszerzési kísérletek száma több lesz, mint 23. Megjátszottam, hogy kaput eltaláló gólszerzési kísérletek száma több lesz, mint 9. Melyik csapat követel több szabálytalanságot, megjátszottam, hogy Egyiptom. És hogy a kaput eltaláló gólszerzési kísérletek száma több lesz, mint 8,5. Ezt is megjátszottam. És szerez-e gólt Mohamed Salah, megjátszottam, hogy igen, szerez. Hogy Lionel Messi szerez-e gólt, megjátszottam, hogy igen, szerez gólt. Megjátszottam, hogy lesz 8,5 darab szögletnél több.
illetve hogy szerezze gólt Alvarez, és megjátszottam még egy kötést is, hogy lesz legalább 8,5 szöglet, hogy a második félidőben több szöglet lesz, és hogy Argentína megnyeri a mérkőzést. Továbbá megjátszottam a mérkőzés közben, amikor elkezdett, nem a mérkőzés közben, bocsánat, ezt a mérkőzés elején megjátszottam, hogy Egyiptom tovább jut 100 forintra, mert 10-es ott volt rajtuk, és úgy voltam vele, ha Egyiptomnak összejön, akkor én nagyon jól járok, szóval megjátszottam Egyiptomot, és megjátszottam azt is, hogy Argentína tovább jut, és ennek az lett a vége, hogy én nem tudom, hogy történt, de nyertes lett nekem az a fogadásom, hogy Argentína rendes játékidőben megnyeri a mérkőzést, és nyertes lett az a fogadásom, hogy Egyiptom rendes játékidőben megnyeri a mérkőzést. Na most, ha valaki ezt tudja, hogy hogyan lehetséges az, hogy Egyiptomra is fogadtam, meg Argentínára is fogadtam, és mind a kettő nyert, pedig nyilván Argentína nyert egyedül, szóval valami Tipmix Pro magyarázza már el nekem. Én tökre örültem, mert így 2000 forintot kerestem vele. Nem értem, hogy, de ingyen 2000 forint, nagyon jól jött. Ugye ez egy nagyon izgi mérkőzés volt, a fogadásaim nagy része jött, egy pár száz forintos plusz tudtunk itt is egyébként összehozni, mert az 1-2, ami meg nem jött, az annyi mínuszt eredményezett, hogy alig kerültem pluszba egyébként ennek a mérkőzésnek is a végére. De mindegy, azért örültem, és ezután jött az a mérkőzés, aminek nem kellett volna megtörténnie. Svájc, Kolumbia. Svájc, Kolumbia, erre is tettem fogadásokat, itt kb. 7000 forintnál járhattam összességében, ami azt jelenti, 2000 forint pluszba voltam, ami tök oké, és felraktam mindent a Svájc-Kolumbia mérkőzésre, felraktam azt, hogy Svájc tovább jut rendes játékidőben, melyik csapat lesz többször lesen, felraktam a Svájc, és volt olyan pillanat a mérkőzésnek, hogy 4-jel többször voltak lesen a svájciak, de a kolumbiaiak visszahozták, és ezt is buktam. Megjátszottam, hogy a kapura tartó kísérletek száma Kolumbia oldaláról lesz legalább 16. Kolumbiának eddig az összes mérkőzése legalább 20 volt, még a portugálok ellen is, de volt, hogy 26 a VB-n. Erre most meg el se találták kb. A kaput, borzalmas mérkőzés volt. Csináltam egy óriási kötést, amiben 500 forintot tettem fel, és 6,5-ös odds volt rajta, hogy Svájc vagy Kolumbia tovább jut rendes játékidőben, tehát hogy nem lesz döntetlen, erre fogadtam. Kevesebb, mint 11,5 szöglet lesz. Melyik csapat végezel több szögletet? Kolumbia. Melyik csapat végezel több szögletet első félidőben? Kolumbia. Melyik félidőben lesz több szöglet? Itt megjátszottam, hogy a másodikba. Ez a fogadásom, hogyha jött volna, brutál pénzt kerestem volna. Fun fact, nem jött. Megjátszottam, hogy Luis Diaz lő 2 gólt. Ez csak funból, mert 17-es ott volt rajta, és úgy voltam vele, hogy ha történik ekkora csoda, de ez csak 100 forinttal tényleg. Illetve megjátszottam még, hogy Suárez lő gólt, ez 200 forinttal, illetve megjátszottam, hogy Embolo lő gólt 200 forinttal, és megjátszottam azt, hogy melyik félidőben lesz több szöglet, hogy a másodikban lesz, megjátszottam azt is, hogy melyik csapat lesz többször lesen, itt Svájcra fogadtam, ismételten, ezt kétszer is megjátszottam, 200 forinttal, melyik csapatnak lesz több kapura tartó kísérlete, ezt is megjátszottam, ebben szinte biztos voltam, hogy Kolumbia olyan mennyiségű kapuralövést csinált, Svájcnak meg alig voltak kapuralövései, ezt is megjátszottam, és ez az egy fogadás volt, hogy bejött, fun fact, ez az egy. Ebből az összesből ez az egy, mert nem volt játék ezen a mérkőzésen. Mindkét csapat olyan félősen játszott, hogy borzalmas volt nézni. Ez az egy fogadás volt, ami bejött, és így 720 forinton maradt. 720 forinton maradt. Ezt felraktam a végén, ezt a 720 forintot arra, hogy Kolumbia tovább jut, és a 11-es párbaj pedig megnyerte Svájc, és lenulláztam a pénzemet. Szóval ez volt a Tipmix karrieremnek a vége, és így a végén eljutottam oda, hogy 5000 forintból sikerült, kerek, 0 forintot összehoznom, és lenulláztam magamat. Oké, szerencsejáték, várható volt, hogy ez lesz a vége, de nem számítottam arra, hogy ilyen korán el fogom bukni az összes pénzemet, és bevallom őszintén, kifejezetten csalódott vagyok. Sokkal jobb testmérre számítottam magamtól, hisz végig tök jól álltam. Folyamatosan egyre több és több pénzem lett, nyilván kisebb visszaesésekkel, és a végén hirtelen egyik pillanatra a másikra elvesztettem mindent. Na ezért ne játszatok szerencsejátékkal. Hát köszönjük, ha megnéztétek a videót, remélem érdekes volt, és lehet belőle part 2, hogy megnézzük, hogy a VB-ig az újonnan berakott pénzekkel meddig sikerül eljutni. Hát remélem ennél egy kicsit tovább.